Sziasztok! A fotogrammetriai tevékenységemet mutatom be nektek. Ez idáig autodidakta módon tanultam YouTube, cikkek, blogok által, illetve sokat gyakoroltam. Egy éve elindult Magyarországon a drónirányító és adatelemző képzés. Nevével ellentétben a drón irányításáról keveset esik szó, főként inkább az adatok feldolgozása a lényeg. És most a szakdogámhoz fogok repülni. 3 különböző repülési tervet állítottam össze, annak érdekében, hogy legyen mit vizsgálnom a szakdolgozatomban. Igazából egy pontosságtesztet fogok elvégezni, ezek a kontrollpontjaim, ebből van 5 darab. Általában a 4 sarokpontra és középre kell egyet elhelyezni. Ezek a jelölések pedig krétával vannak felfestve, felrajzolva. Ezek között fogom mérni a távolságokat, illetve majd az elkészült modellen ellenőrizni. Miután kitettem a kontrollpontokat és megjelöltem a lemérendő távolságpontokat, jöhet a repülés. Ezt jelenleg a saját drónommal fogom végezni. Ez egy DJI R2S. 1 szolos szenzor van benne. Hasonlít a Mavic 2 Prohoz, de a blende, az iris nem állítható benne. Bár ezeken a távolságokon, ezzel a szenzormérettel, mivel nem 1-2 méterről fotózok, hanem madártávlatból készülnek a felvételek, nem is feltétlen annyira fontos az állítható iris. Ha van ND szűrője az embernek, hogy tudja csökkenteni a beáramló fény mennyiségét, de ebbe majd belekötnek az okosok. Ez a videó egyben jegyzőkönyv is, azért nem írkálok most, egyébként kellene. Jó, ellenőrzöm a propellereket, forgószárnyakat pontosabban. Ezekhez a programozott vagy automata repülésekhez én a DroneLink-et szoktam használni, ez egy harmadik gyártó szoftvere. Asztali gépen állítottam össze a repülési terveket, bent vannak egy mappában úgymond, és ezeket egymás után fogja végrehajtani. Először mindig a távirányítót kell bekapcsolni, és a távirányító után a drónt. Igen, amint az látható, én az asztalról fogok felszállni, felmegyek a repülési magasságra, és ott fogom elindítani a programot. Én nem szeretem, ha az elejétől kezdve automatán dolgozik a gép. Jobban szeretem, hogyha csak akkor önálló, amikor muszáj. Egyébként 60 méter magasan repül a drón, körülbelül a felbontása az elkészült modellnek és ortofotónak olyan 2 cm per pixel lesz. Végeztünk a repüléssel, a méréseket sima egyszerű mérőszalaggal, illetve lézerrel fogom végezni. A kontrollpontokkal egyébként nem csinálok semmit, általában egyébként azokat szoktam lemérni. Most azt szeretném, hogy az egész modellnek az összeillesztését javítsák, és egyéb részein szeretnék méréseket, tesztet végezni a pontosság tekintetében. Végeztem a méréssel, most majd az adatfeldolgozás kezdődik. Először a képeket utómunkázom, majd összefűzöm egy fotogrammetriai szoftverben, és elkészülnek a modellek, és meglátjuk, hogy van-e értelme a kontrollpontok lehelyezésének pontosság szempontjából.